Egy Minecraft Hunger Games sorozatot fogok indítani. Én vagyok ugye Wildemsi, és ennyi. Kezdjük el, ha felenged a szerverre. Igen. Bocsánat, az akadozásért, hogyha akadozna, mert talán ha egy kicsit akadozik. Bocsánat, 2 perc múlva ugye kezdődik. Gondolom ismeritek a Hunger Games-t. Úgy tudom, hogy nektek ez a kedvencetek. Szóval barátom is föltett egy csomó videót, hogyan lehet szervert létrehozni. Azt én is föltettem, nem, azt nem tettem fel. De a Sloyd barátom föltette, zenevágót föltett. Ha meg akarjátok nézni, annyit kell beírni a Sloyd Mobizen tutorial, és kidobja a videóit, van vagy 10 videója, és ajánlom, mert jól csinálja. Ezt is ajánlotta nekem, hogy csináljak ilyen pár Hunger Games videót. Igazából nézzétek meg, hogyha ezt látjátok, akkor nézzétek meg az én videóimat, Mobizen tutorial, ebben veszem föl most is. És látjátok, annyira nem akadozik. Néha beakad egy kicsit, de tűrhető. Igen, tűrhető. Na, mikor kezdődik már? Ha menni akarok, hát én igazából megmondom, hogy nemrég kezdtem, szóval kezdődik a Hunger Games-be. Bocsánat, talán nem lenne izgalmas, de számomra mindig izgalmas, mert a szívem úgy elkezd dobogni, kiugrik a helyről. Nem, most a helyeket keresem, hogy ja, tudom, hogy hol megyek, ez megszokott helyem. Hát parkolok is el. De én nem tudok tabon. Nagyon nehéz. Júj, előre fél. És mindjárt kezdődik. 5, 3, 2, 1, és futás. Van, aki hackkel, úgy látjátok. Ó, gyorsan. Na, enyém. Hoppá, fakardja. Azt. Ó, burgonya, az a fontos, mert legyen kaja. Fölvesszük a szettet. Arany fölvesszük. Így jól néz ki. Hát és... Ne! Már ütögetnek hozzá! Síts innen! Na látjátok, az hackelt, mert repült. Nem áll! Itt vannak a nyomomba. Ezt hogy osszuk meg? Nem tudom elővenni a kardom. Na, ezek már itt vannak előttem. Jaj. Levitották a szervert. Ezelőtt nem voltak a hajóhoz olyan utak. Ugye előttem nincsenek ott. Ezt nem hiszem el. Jó, nem kövessen ki? De. Menj innen. Hozzá. Jó, előveszünk a kardot. Úgy látom, hogy... Jó, itt van mellettem. Jaj, inkább innen menjünk. Jaj. Nem fogom tudni megölni hozzá fakarddal, semmit nem érek, hogyha neki... Jó, előveszünk egy kis burgonyát. Megtöljük meg. Ha meg tudjuk. Gyere csak ide, hozzá. Gyere ide. Én nem megyek. Hoppá. Ne faszkardja van! Ettől futni kell! Lol. Bocsánat, hogyha nem harcolok, csak fakarddal nem tudok. Hogy lett 2 fakardom? Na, ezt láttátok ti is. Nem, meg fog ölni. Bocsánat, ha nem. Az első rész nem lesz soha, tudjátok. Az első rész soha nem jön. Igen, igazából nemrég költöztem ide. Ebbe az országba. Mindjárt. Jó. El kell küldeni ezt. Megölt. Fú, hány perces eddig a videó? Nem akarom, hogy olyan sok legyen. Most hova tűnt? Nem lesz? Itt van. 4 perces. Szerintetek még belefér egy? Na jó, egyébként. Hogyha nem, akkor parkolózzunk egy kicsit. Na. Jaj, de jó, 30 másodperc múlva indul, és alig vannak bent. Hát ja,
De jó, de jó, de jó. Enyém lesz ott az a középső chest. Így látjátok, mert nekem az ujjamat nem mutatja. 5, 4, 3, 2, 1. Igen, ott tartottunk, hogy én átköltöztem ebbe az országba, szóval megmondom, hogy melyik ország ez. Anglia. London. Hát és igen. Azért fogok videózni, mert hogy megismerjük egymást, de hát leginkább engem fogtok ki, mert sok dologról, stb. Na, nekem van egy megszokott helyem, egy kék utat, vagy kék kőutat kell követni. Az nagyon jó helyekre visz. A díjmeccsen soha nem bízok, maximum második leszek. Látjátok, ez az én utam, ezt én találtam föl. Azért, hogy nem tudják, hogy hogyan kell felmenni, meg tudom. Nemrég fedeztem fel. Látjátok, alig vannak itt. Általában itt nagyon jó cuccok vannak, azért jövök ide elsőnek mindig. Ha meg nem ölnek. Ott van elől itt elől valahol, a létre. Olyan, itt nem áll, valaki éget, vaze. Nem, halok meg. Most csak éget. Hát ilyen nincs. Menjél már, vaze. Hát ez hacker. Ó, nem áll. Hát ez hacker, oda volt írva, hogy hacker. Na jó, én... Ez nem volt izgalmas. Ez nagyon nem izgalmas így. Ez így nem lesz jó. Na, 1 perc 45. Hát nem tudom, hogy belefér a gyerekek. Na jó, 10 percig mehet a videó, közben iszok egy kis riót. Majd lesznek ilyen olyan videók is, ahol benne leszek, és minél hamarabb be fogok szerezni egy laptopot. Hát és jobban fogja vinni lagmentesen. Hát de ezért se laggol. Én úgy látom, hogy nem is akadozik semmi. Sloyd barátomnak jók a videói, csak néha így beakadnak egy kicsit, hogy akadoznak. De szerintem jól játszik, mert ő izgalmasabban csinálja, mint én, mert hogy elkezdi, és hát és nem is vesz ki semmit, cuccot, még egy kardot se semmit. Nem vesz ki, hát és ugye ő gyűjti össze a cuccait, és mindig aranykarddal végződik a díjmeccsen. Van, amikor nyer, van, amikor nem, hát egy hátrányos ember. Na most, hogy Survival-ben lennék, ezt az egészet levágnám, hogy legyen sok búzám. Úgy látom, nem akadozik. Vagy akadozik? Nem tudom. Majd megnézem vissza a videót. Na, mikor? Good luck. And here phone. Oké, jó. Na, mit? 8 perc, 4 másodperc a meccs. Na, 4, 3, 2, 1, 0. Come on. Ó, hát ez nagyon gyors, de ezek... enyém lett, nem lett enyém, de jó. Oké, de mi? Az inventory-ban nem, azt hallottam, hogy nem szabad gyorsan pakolni, de hát mégis kell végül is. Ó, arany, csirke, vagy mi ez? Ó, yeah. Na, ezt szeretjük, mert kaja. Az nekünk életet az. Remélem most nem kezdenek el ütni, de már ütnek, ha jól láttam. Nem, na futás. Na, már ütnek. Engem nagyon nem szeretnek, úgy látom itt a Hunger Games-be. Nem érdekel, amikor nekem is lesz jó cuccom, én se fogom őket. Itt úgy szoktam feljutni, elmondom gyerekek, hogy sehogy, mert én ide szoktam menni. Csak kicsit itt föntebb megyek, hogy netán el kell menekülni, mert nincsen semmi kardom. És épával meg nem tudok verekedni. Harcolni, úgy mondom. Ez mi? Hát megpróbálunk fel parkorozni. Na, menjünk. Futás. Jó. Bocsánat, ha akadozik, de én nem úgy látom, mintha akadozna. Ott egy pókháló, igen, azt látom. Nincsen chest, hát ez nem jó úgy. Na, ott volt, láttátok azt? Ez itt mi? Itt is van egy chest. Ja nem, itt lába van. Itt vigyázni kell. Ja, ez a spa, úgymond.
Jaj, annak aranykarja van. Jaj, nem hiszem el. Nekem meg egy rohadt karrom nincsen. Hát ilyen nincs. Hát ezt hogy vigyük végig? Jó, itt tényleg ennem kell. Nem répát, baze. Na, de mondjuk az is jó. Sokat ad. Várjunk csak, mi ez itt? Nahaj! Ne üssél már, baze. Bocsánat. Na jó, nem érdekel. Gyere. Meghalok, hát ez ilyen. Nem áll. De nem akarok annyira meghalni. Csirke. Na, hutás, itt vagy még öltem? Itt hát, menj már innen. Sitz innen. Sitz a francba. Snafu. Ja, ha kérdezzétek, mit jelent? Azt jelenti, hogy zűrzavar. Ó, nem áll. Meg fogok halni. És ez még biztos itt van mögöttem, nem merek hátranézni, mert megüt és már meghalok. Nem áll. Na most ide. Ott van, és megüt, és sétütött. Nem. Nem fog szétütni, kérlek. Ez egy kicsit nyálogos volt. Kérlek. Na, itt vagy. Na hát ennyi lett volna a videó. Túlment 10 percen, nem baj. Ennyi lett volna a videó. Ha tetszett, iratkozzatok fel, lájkoljátok. És sziasztok. Kérem szépen akkor a megtekintést.